Szeretettel köszöntök minden jelenlévőt, a legkisebbeket, a nagyobbakat, még nagyobbakat, időseket, felnőtteket, és elsőként hadd köszöntsem külön is polgármester urat és jegyzőasszonyt. Március 15-e, ünnepel az ország. Így teszünk mi is már évtizedek óta, amióta az eszemet tudom iskolásként, én mindig ugyanilyen időben a kokárdát legalább erre a napra biztosítom. Van egy gyönyörű szép parkunk itt a központon, amit az újkori hagyományaink szerint mindig március 15-én meglátogatunk, így közösen, és az országhoz hasonlóan a mai napon az óvodások műsorával megkezdjük a községi ünnepségünket, ami első fejezetként itt kezdődik, és majd folytatódik a faluházban. Ezzel át is adnám a szót a legkisebbeknek, a nagycsoportos óvodásoknak, tartsák meg a műsorukat. Piros, fehér, zöld, ez a magyar föld. Zászlót készítettem, rajzoltam, festettem. Ahogyan csak tudtam, legjobban, legszebben. Fel is ragasztottam, vékony nyílfára, 10 zászlóval megyek ma az utcára. Egész úton vígan lengetem a szélben, várom, édesanyám, meddig én majd értem. lovon járok, Húzálvettem, a fejemre csákót tettem. veszi rajtam nadrág mente, Nincs is szebb a regimentre. huszár vagyok, Dalia, alattam a pariba. Nézzétek csak, fiúk, lányok, haripámmal poroszkálok. Szép hazámat szeretem, zászlót lenget a kezem. Szól az anyám, büszkén nézem, te vagy az én szép vitézem. Paripám Csodaszép fejhó, ide lép, oda lép, helyhó. Hegyen át, vizen át vágtak, nem adom, ha ígér 100-at. amikor Paripám ballag, oda néz valahány csillag. Amikor paripám táncol, oda néz a nap is 100-szor. esik Az eső, hajlik a vessző, haragszik a katona, meglegázik a lova. Ne haragudj, katona, majd kisüt a napocska, megszárad a lovacska. aki nem lép Egyszerre nem kap rétes testére, pedig a rétes nagyon jó, katonának az való. Nem megyünk mi messzire, csak a falu végére, ott sem leszünk sokáig, csak 12 óráig. nemzeti szín Kokárdával ünnepelünk napon. itt Tisztik a szívem felett, büszke vagyok rá nagyon. Régen volt, a fiatalok szabadságot akartak. Jobb életet mindenkinek, énekeltek, szavaltak. Szabadságharc lett belőle, oda veszett sok élet. A hősökre emlékezünk, nekik zengjen az ének. Nincs szebb a világnál, szép
Madonának. Jobb dolgod lesz, mint a pádnak, nem kell aratni kaszálni, csak a lányok után járni. Nem kell aratni kaszálni, csak a lányok után járni. Ha beállok katonának, jobb dolgom lesz, mint apámnak. Nem kell aratni kaszálni, csak az őrmesternek vágni. Nem kell aratni kaszálni, csak az őrmesternek vágni. Ha jól lovaskodol nálam, de jól vagyok, szép a sátorban, semmire sincs gondja. Amíg életbe jöjjön, ennél szebb sem lehet, csak az jöjjön katonának, aki ilyet szeret. Köszönjük szépen az óvodásoknak, az óvónőknek a felkészítő munkáját. Elhelyezték a megemlékezés koszorúját azon a kis emlékművön, ami azt örökíti meg, hogy 100 éve 2007-ben alapították meg településünket. És ezt követően most megkérek mindenkit, hogy ballagjunk át a faluházba, folytassuk az ünnepséget ott. Tisztelettel köszöntöm vendégeinket március 15-e ünnepségünkön. Kérem, hogy helyünkön állva énekeljük el közösen a himnuszt. Oh
1848. március 15-én sorsfordító időket élt Magyarország. Ezen a napon virradt fel a Magyar Szabadság napja. Ezen a napon rázta le a magyar nép jármát, ezen a napon törte ketté azokat a bilincseket, amelyek megkötve tartották a magyar nemzet akaratát. Arany János szavaival élve, a mi forradalmunk Pesten március 15-én nem vérontás volt, hanem egy szép ünnep. A szabadság ünnepe. Ezerek meg ezerek csoportoztak össze Isten ege alatt, ezerek meg ezerek emelték égre kezeiket, és egy szívvel, szájjal mondták Petőfi Sándor után az esküszavait. Műsorunkat a helyi Citera csoport előadásával kezdjük. Felkészítőjük Szabó József. Kérem, hallgassák őket szeretettel.
csoport műsorát. Köszönjük szépen a felkészítést Szabó Józsefnek. Most pedig a műsorunk folytatásában a helyi általános iskola növendékei adnak műsort. Felkészítő pedagógus Müller Gabriella. Megmozdult Európa. Február 23-án Párizsban, március 11-én Prágában, 13-án Bécsben tört ki a forradalom, mely futó tűzként terjedt el Magyarország felé. Petőm Sándor, meddig áll fel még hazám? Meddig áll fel még hazám? A kakas már rég párgál, kukorékodása rég hirdette reggel. Meddig alszol még hazám? A veréb is fenn van, tehetetlen bendeid tömi asztagodban. Meddig alszol még hazám? Számtalan szomszédig, s a magokéhoz oda szántják földet szédik. Meddig alszol még hazám, míg rád nem dúl a ház, mindig míg a félrevert harang földem lábáz. Meddig alszol még hazám, szép Magyarországon, föl sem ébredsz már talán, csak a más világon. Yeah.
napja volt. Még most is megdobogtatja szívünket. Ekkor kezdődött az az időszak, melyet forradalom és szabadságharc néven emlegetünk. Tessék a szép bokrétát, kedves a szíve fölé. Ármár, tessék, édes hapuas friss ármár. Itt a méz és a finom méz. Figyeljetek, polgártársak! Felolvasom nektek azt a folyamodványt, melyet Ilinyi József szerkesztett. Egész Európa mozog. Egy gondolat rezgi át egész Európát, hogy a létező állapot többé nem maradhat. Nincs idő hosszas tanácskozásra vagy halogatásra. Az eszmék megértek, az élet szüksége követeli azokat. Magyarország pillanatai drágák. A nemzet nem elégszik meg többé egyes engedményekkel. Sok időn át aludtunk és innőttünk a nyomor, a mellőztetés, nélkülözés és szűkölődés folytó posványában. Áldozata vagyunk gyűlölt idegen önkénykormány önérdekénynek. Úgy van, igaz! Petőfi verset írt a banketre a zsarnokság ellen. Halljuk, halljuk! Nem érünk rá várakozni szaporán. Ma jókorban holnap késő lesz talán, ha bennünket még mostan is megvettek, az Úristen kegyelmezzen ti nektek. Úgy van, igaz, tenni kell! Tegnap láttam egy ifjút belontani a Pilgakba, és elmondta, hogy most érkezett a bécsi hajóval, ő a pozsonyi ifjúság egyik küldötte. Elújságolta, hogy Bécsben is kitört a forradalom. Nagy szégyen, hogy a bécsiek elégbe vágtak a büszke magyar Rákóczi nép ellen. Itt az alkalom kivívni a magyar szabadságot. Meg kell tenni, ki kell vívni! Jönnek Petőfiék! Éljen, éljen! Tart a magyar! Híja haza! Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés választható. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Üdvözlés születésed napján magyar szabadság. Először is én üdvözöllek, kiimádkoztam és küzdöttem érettem. Üdvözöllek oly magas örömmel, milyen mély volt fájdalom, midőn nélkülöztünk tégedet. Ó szabadság, édes kedves bújszöld, légy hosszú életű a földön, élj addig, amíg csak él egy magyar. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughattak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Testvéreim, mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés! Kívánjuk a sajtószabadságát, a cenzúra eltörlését. A sajtószabadságát! Felelős minisztériumot Budapesten. Felelős magyar minisztériumot! Sehonnai vitangember kimosha kell, halni nem mer, kinek drágább vagy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Évenkénti országgyűlés Pesten. Országgyűlés! Törvény előtti egyenlőséget. Minden tekintetben! Nemzeti őrsereget a császári sereg helyett. Nemzeti őrsereget! Közös teherviselés. A nemesek is fizessenek adót! Az urbült terhek megszüntetését. A jobbágyság eltörlését! Esküdtszéket. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard. És mi mégis láncot hordunk, ide vele régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Nemzeti bankot. Magyar katalányokat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlük. Fiainkat haza! Kívánjuk a politikai foglyok szabadon bocsátását. Nyissák ki a foglyok ajtaját! Erdélynek Magyarországgal való egyesítését. Egyenlőség, szabadság, testvériség! A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mint rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Nőttől nőtt a tömeg, nem kiabáltak, nem énekeltek, még ütemre sem léptek, amerre elhaladtak, kinyíltak az ablakok, megálltak a járók előtt. Itt is, ott is lelépett valaki a járdához, és csatlakozott a tömeghez. A tömeg csak nőtt, és ők csak mentek, hogy felrázzanak álmunkból, hogy hívjuk a szabadságot, vagy meghalljuk érte. Tűnt március nagy napja, szép tavasz, mely fölrázta szunnyadó erőket, mely új tavasz napját égre hoztad, mely új remények bolyáját fontad. Ó, nagy nap, szép nap, légy örökre áldott, hoz mindig új fényt, új dalt, új virágot.
Ó szabadság, hadd nézzünk szemedbe, oly sokáig vártunk rád epedve. Annyi éjjel által, mint kísérted, bolyongott a lelkünk, a világban érted. Kerestünk mi égen földön téged, egyetlen igaz istenséget. Te vagy az örök, a többi bálvány, mely leroskad egy ideig állván. Te vagy a mi törvényes királyunk, trónusodnál ünnepelve állunk. Körülötted millió s millió fákja, meggyújt szíveink dobogó lángja. Ó, tekints ránk fölséges szabadság, vess ránk egy éltető pillantást, hogy erőnk megfogy az örömláztól, szaporodjék szemed sugarától. Hazám, hazám, édes hazám, bárcsak határ idathatnám, látom füstjéddel csapolni, s az ég alatt sötételni. Édesanyám, gyújtsd egyszer hozzád megyek vacsorára, forrad nekem édes te. Édesanyám, édesapám, megjöttem. Csak nem hagytad el a gazdádat. De bizony, itt a két erőm, de ezt az utamat is kiadta. És mi lesz ezután? Mi lenne? Szabadság. Jaj, szegény fejünknek! Legalább gyerünk el a vásárba, hogy megvegyük a régóta állított csizmát. Kacsmát, csizmát, pirosat, színosat, sárkányszúsat. Nem kell sietni, édesapám. Figyelmezni inkább a kisbíró dobolására és szavára. Közhírét étetik. Adatik tudtára minden hazafinak és honnájnak, hogy Kossuth apám új immáron magyar pénzt akar kibocsátani. Ez lesz a Kossuth bankok. A pénz csak akkor ér valamit, ha van fedezete. Arany, ezüst, de lehet réz és más égtértárgy is. Szabad független hazánknak szüksége van a pénzre, hogy hadi felszerelést, ruhát, élelmet vásárolva honvédeinknek megvédhessük a szabadságot. Kinek milyen értékes holmia van, adja át meghatalmazott gyűjtőknek, ezzel is a nemzetet szolgálja. A hazának értékekre van szüksége, de mit adhatnék én, nincs tele? Megvan. Itt az aranyúra, amit öregapámtól örököltem. Ő meg úgy kapta valakitől. Úgy sem illik az ilyesmi, ami szegényes földkutymunkba. Te édesapám, családi örökség. Ha most odaadja, mit hagy majd örökül unokáira, dédunokáira? Mit lányom? Hát szabadságot, amit ki kell harcolni, és ami ez a kis óra értéket teremt. Tessék itt az ördög. Hát én mit adhatnék? Várjatok csak lelkén. Itt van a konyhában ez a rézmozsár. Sajnos nem arany, csupán réz, de hát ha használt veszi Kossuth apány. Ha más nem, öntessen ebből is, mint sok ezer rézedékből és mozsárból álljuk. Nekem van egy aranybőröm, a bőlegémtől kaptam, de viszont tudom, hogy már bocsátja, ha ezt odaadom a hazának, de ő maga nem tetőlnek át. Tessék. No, akkor menjünk. Köszönjük az adományt a haza nevében. Várjatok, csak engem nem is kérdeztek. Téged mit tudsz te adni, rongyos éjes kisbéres? Aranyat, nem egyet, kettőt, és itt van. Ez igen. Köszönjük. Hát a csizma? Minek az ilyenkor? Melegszik az idő, kisüt majd a nap. Úgy van, igazad beszélsz, a szabadság napja. Édesapám, édesanyám. Mi van tötött? Hát én tudom, nem kér senki semmit Kossuth apám nevével? Te neked aztán semmit sincs az ég egy keresztvilágon. Nem, hát ez mi? Ostor. Magad fontad? Maga már, ezt tudom én Kossuth apámnak. Azt mondjátok meg neki, forgassa a felfőst és csördítsen oda. Úgy Isten igazában, a szabadságunk ellenségének. Úgy legyen. Én magam is katonának beállok, virágok közt kísérnek a leányok. Az ezrednél fognak hívni vitéznek, nem sokára hős viszárnak neveznek. Édes volt az anyám teje, keserű a más kenyere, keserű és savú is, néha-néha siralmas is. Fölmegyek égen nagy hegyre, annak is a betegébe. Az 1848-as szabadságharc nem hozta meg a függetlenséget. A szabadságharc elbukott, de
de mi, a mai márciusi ifjak unokái fejet hajtunk március 15-e emléke előtt. Hol sírjaink domborulnak, unokáink laborulnak, s áldó imádság mellett mondják el szent neveiket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Van egy ország, ahol álmomban jártam, Magyarország, ahol az arcodban láttam a magam arcát. Az ölelésben bőség, az igaz ügyben hűség voltál. Én ezt az arcot már őrzöm, Magyarország, hiszem az álmomban egy életen át. Magyarország, te vagy a szívembe írva, Magyarország, te vagy a lelkemre bízva, Magyarország. Hát ne vezess most engem, és amit meg kell tennem, segíts. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, én csak az életem bízom rád. Ahol álmomban jártam, Magyarország, ahol az arcodban láttam a magam arcát. És egyszer végre, amikor újra ébred, te várj. Gyere és fújj hozzám újra, Magyarország, én ezer év óta várlak már. Gyere és egyszer végre, amikor újra ébred, te várj. Gyere és fújj hozzám újra, Magyarország, én ezer év óta várlak Hálásak vagyunk az ünnepi műsor összeállításáért, köszönjük szépen a tanulók és Müller Gabriella munkáját. Most pedig a Tengeric községért kitüntető cím átadása következik. A 2024-es évben Tengeric község önkormányzata Szabó Józsefnek, a
Citera szakkörünk vezetőjének adományozta a Tengelic községért kitüntető címet. Kérem Szabó Józsefet, hogy fáradjon fel a színpadra. Szabó József Medinán született 1955-ben, azóta is ott él. Ipari iskolás korában szomszédjuktól kölcsön kapott egy pengetős hangszert, a mandolint, majd gitározni kezdett. Később inkább a népi hangzás, a népzene érdekelte, ezért citerázni kezdett. Tehetséges néptáncos is volt, Keszthelyen a Helikon Fesztiválon díjat nyert 3 táncos társával. 1976-ban sorkatonai szolgálata közben hozta létre első citera zenekarát katonatársaiból. A 70-es évek végén alapította meg első népzenekarát, a Bartina zenekart a Szekszárdi Babics Mihály megyei kulturális központban, melyben brácsázott és tangurán játszott. Kezdetben a Dunántúli, majd az erdélyi zenéket tanulta. Mikor a zenekarán belül megalakult a pengetős csapat, ő már ezen a hangszeren szólaltatta meg a bogyiszlói és sárközi dallamokat. A népzenei táborokba több éven keresztül visszajárt zenekarával, és tanította a hangszereket, különböző tájegységek népzenéjét. Időközben beiratkozott egy 2 éves zenepedagógusi képzésre, ahol 1980-ban C-kategóriás citera zenekarvezető végzettséget szerzett. 1981-től a zenélés mellett elkezdődött a máig tartó és sikeres zeneoktatói korszak az életében. 1985-ben felkérték a népzene oktatására Szedresben. Ekkor alakított iskolás gyerekekből először csoportot. 1986-ban a citera zenekari diákjai Gödöllőn a Népzenei Fesztiválon bejutottak a 10 legjobb zenekar közé. 1988-tól 91-ig a Szekszárdi Babics Mihály Művelődési Központban indított brácsa órákat. Zenekarával elindították az óvodákban, általános iskolákban a régi hangszerek bemutatását is. 2018 óta minden évben a Tolna megyei Cinegemadár népzenei megmérettetésen a tengelici citerások is részt vesznek. Az utóbbi években a tengelici gyerekkórussal kiegészülve legutóbb ezüst minősítést szereztek. Józsi bácsi, mióta Tengelicre jár hetente 2-szer tanítani a gyerekeket, lassan tengelicivé is vált egy kicsit. Ha naptár engedi, minden felkérésnek eleget tesz zenekaraival és tengelici citerás csoportjaival egyaránt. Sok helyi rendezvényen fellépett már velük, például a falunapokon, az elszármazottak találkozóján, a Települési Értéktárbizottság rendezvényein, községi kiállítás megnyitókon, karácsonyi koncerteken, március 15-i ünnepségeken és a szülők nevelőbálján is. Fiával Dáviddal, aki gitárt oktat Tengelicen, részt vett a 2017-es Tengelici villámcsődületen is. Az elmúlt közel 50 év zenei pályafutása során elsősorban az általa alapított Bartina zenekar sikerei ismertek itthon és külföldön. Zenepedagógusi munkája kevésbé volt előtérben, pedig ezen a területen is bizonyított, elismerésre méltó munkát végzett. Mint népzenész, a tudás, a tapasztalat mellett a tökéletességre való törekvés jellemzi, és ez az igényesség zenetanításában is megnyilvánul, elkötelezettséggel ötvözve. Mindig arra törekedett, hogy zenetanításával növendékei a hangszereken játszott népzene értékét, hagyományőrző jelentőségét is fontosnak tartsák. Ennek szellemében oktatja diákjait. Igényes zenei nevelésének köszönhetően az évek során csoportjaiból nem egy diákja elismert zenész lett. Főleg népzenei vonalon, akik mindig megtiszteltetésnek tartják, ha fellépéseken közösen zenélnek volt tanárukkal.
Szabó Józsefet Tengelicen tanítványai és azok szülei körében szeretett és nagy tisztelet övezi. Népzenészként elért sikereit és a gyerekek zenei oktatásában kifejtett munkáját nagyra becsülik nem csak ők, hanem minden népzenét szerető ember. Pályafutása során színvonalas, egyben önzetlen munkájával, mint népzenész és mint zenepedagógus, kultúrateremtő értéket képvisel településünkön, Tengelicen is, amely minden generációnak példaértékű. Mindig azt képviseli, ami tanítása is híven tükröz, a zenei hagyományok megőrzését a fiatalabb generáció bevonásával, tanításával. Gratulálunk a kitüntetéshez, felkérem Gáncs István polgármester urat, hogy adja át a kitüntetést. Nagyon szépen köszönöm ezt az elismerést, ezt a tapsot, és én mással nem tartozom, csak köszönettel, mindenkinek köszönettel, az egész Tengeric községnek, a polgármesteri hivatalnak, az iskolának, a faluház dolgozóinak, de még a takarítónőknek is, akik utánunk mindig kisöpörtük a termet. Úgyhogy én más nem tudok mondani, csak a hálás köszönetet, hogy lehetővé teszik számomra ezt a munkát, hogy dolgozhatom, csinálhatom, amit szeretek, amiért tényleg ezért leszülettem. Ez a küldetésem, én úgy érzem, de már a kezdetek kezdete óta ezt csinálom. Úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönök mindenkinek mindent, úgyhogy további szép napot kívánok, és szép estét. Köszönöm szépen!